Nekik sikerült megúszniuk, azonban általában a hasonló esetek legalább anyagi káros balesettel zárulnak. Tolna megyében idén közel 200 vadelütést jelentettek. Az év első 11 hónapjában az anyagi káros balesetek 16,4%-a vadelütés volt. 7 esetben sérüléssel végződött a vadakkal való találkozás. 5 alkalommal könnyű sérülést szenvedett az autó vezetője, illetve utasa, amelynek vezetője vaddal ütközött, és 2 esetben súlyos sérülés volt a találkozás vége. A vad megjelenése után már nagyon nehéz elkerülni az ütközést, azonban van néhány olyan dolog, amivel megelőzhetőek az ilyen balesetek. A szóvivő kiemelte, az első és legfontosabb, hogy a sofőrök sokkal körültekintőbben közlekedjenek azokon az útszakaszokon, ahol látják a vad veszélyjelző táblákat. Emellett megoldást jelenthet, ha vadriasztó sípot szerelnek fel a gépjárműre, hiszen az a menetszél hatására olyan frekvencián sípol, amit az emberek nem hallanak, de az állatok a hang hatására megtorpannak az út szélén. Abban az esetben, hogyha vadat észlelünk az út szélén, soha ne használjuk a távolsági fényszórónkat, hiszen az megriaszthatja a vadat, és annak is baleset lehet a következménye. Ilyen esetekben inkább a hangjelzést használjuk, mert a vadak erre másképp reagálnak, nem szaladnak az autók elé. Abban az esetben, hogyha megtörtént a baleset, akár sérüléssel, akár sérülés nélkül jár, azonnal értesítsük a rendőrséget, hiszen hogyha bármilyen káreseményt később a biztosítónál érvényesíteni szeretnénk, akkor csak rendőrségi jegyzőkönyv birtokában fogjuk ezt tudni megtenni. Egyes kaszkó biztosítások kiterjednek már a vadelütésekre is, így a baleset során keletkezett anyagi kárnak csak a 10-15%-át kell megfizetnie a gépjármű tulajdonosoknak. A szóvivő szerint legfontosabb a megelőzés, így mindenkit arra kér, hogy tartsák be ezeket az intelmeket.